A nagy-nagy valaminek általában rossz volt a kedve. Idejét a barlangjában töltötte, mert félt mindenkitől, pedig nem találkozott senkivel. Csak a bundájában lakó kukacokkal, akiket megevett. Inni pedig a cseppkövekről lecsöppenő vízcseppeket itta. Egy napon, amikor már 2,5 hete ült tátott szájjal egy ígéretes cseppkő alatt, megunta a várakozást. Kiszaladt a barlangból, 3-as se lépett, és szárnysuhogásra lett figyelmes. Rémülten futásra kerett, de a csapatnyi kis padár pár csapással utolérte. Meg akartok enni? Kérdezte rémülten. Téged? Kedves vagy, de csak 1-2 kukacra gondoltunk. Csak nyugodtan, úgyis elszaporodtak. Kurkázni kezdték, tátott szájjal nevetett. Soha életében nem csiklandozta meg senki. Csukott szemmel, szögdécselve indult le a domboldalon. Megbotlott valamiben. Ránézett a lábfejéből kiálló tüskékre, aztán a földön heverő gömb alakú lényre. Csak abból gondolta, hogy élőlény, hogy a gömb egyszer csak azt mondta, ajjaj. Látta rajta, hogy nagyon megijedt, ezért a karjába vette és megsimogatta. A gömb egyszer csak fejet növesztett. Engem még soha senki nem simogatott meg, mondta a sűn vigyorogva. Pedig írtó kellemes a tapintásod, felelte. Felmutatta a tenyerét, vagy 10 tüske állt ki belőle. Elindult a még bőhulló cseppeket keresni, erre találtam egy tüskés havert. Hulló cseppeket keresel? Kérdezte a sűn. Gyere, olyat mutatok, hogy eltátod a szádat. Egy nagy sziklához értek. Az oldalából forrás csörgedezett, amiben egy óriási sűn zuhanyozott. Miért könnyezik? Mutatott a nagy valami a szikla felé. Majd én felvidítom. Odaszaladt és tátott szájjal ugrálva próbálta elkapkodni a könnycseppjeit. Közben mindkét szemével bandzsított. Ő nem sír? Érte utol a nevetéstől fuldokolva sűn. Ő egy szobor, a sűn anya szobra, amit ideállítottak az első sünök. Nem keresel 0-24 órás bentlakásos simogatott véletlenül? Kérdezte a nagy valami. De, nevetett a sűn. A nagy-nagy valami a barlang közelébe sem ment soha többé. A nagy-nagy valaminek általában rossz volt a kedve. Idejét a barlangjában töltötte, mert félt mindenkitől, pedig nem találkozott senkivel. Csak a bundájában lakó kukacokkal, akiket megevett. Inni pedig a cseppkövekről lecsöppenő vízcseppeket itta. Egy napon, amikor már 2,5 hete ült tátott szájjal egy ígéretes cseppkő alatt, megunta a várakozást. Kiszaladt a barlangból, 3-as se lépett, és szárnysuhogásra lett figyelmes. Rémülten futásra kerett, de a csapatnyi kis padár pár csapással utolérte. Meg akartok enni? Kérdezte rémülten. Téged? Kedves vagy, de csak 1-2 kukacra gondoltunk. Csak nyugodtan, úgyis elszaporodtak. Kurkázni kezdték, tátott szájjal nevetett. Soha életében nem csiklandozta meg senki. Csukott szemmel, szögdécselve indult le a domboldalon. Megbotlott valamiben. Ránézett a lábfejéből kiálló tüskékre, aztán a földön heverő gömb alakú lényre. Csak abból gondolta, hogy élőlény, hogy a gömb egyszer csak azt mondta, ajjaj. Látta rajta, hogy nagyon megijedt, ezért a karjába vette és megsimogatta. A gömb egyszer csak fejet növesztett. Engem még soha senki nem simogatott meg, mondta a sűn vigyorogva. Pedig írtó kellemes a tapintásod, felelte. Felmutatta a tenyerét, vagy 10 tüske állt ki belőle. Elindult a még bőhulló cseppeket keresni, erre találtam egy tüskés havert. Hulló cseppeket keresel? Kérdezte a sűn. Gyere, olyat mutatok, hogy eltátod a szádat. Egy nagy sziklához értek.
Az oldalából forrás csörgedezett, amiben egy óriási sün zuhanyozott. Miért könnyezik? Mutatott a nagy valami a szikla felé. Majd én felvidítom. Odaszaladt, és tátott szájjal ugrálva próbálta elkapkodni a könycseppjeit. Közben mindkét szemével bandzsított. Ő nem sír? Érte utol a nevetéstől fuldokolva sűn. Ő egy szobor, a sűnanya szobra, amit ideállítottak az első sünök. Nem keresel 0-24 órás bentlakásos simogatot véletlenül? Kérdezte a nagy valami. De, nevetett a sün. A nagy-nagy valami a barlang közelébe sem ment soha többé.